Fogunk arról beszélni, hogy kell kampányt indítani itt a kurzus további részében, de most megnézzük, hogy mi az, amit még előtte be kell állítanunk. Ugyanis nekünk nagyon fontos, hogy megfelelően kommunikáljon a hirdetési fiókunk a weboldalunkkal. Mert honnan tudjuk, hogy valaki látta a hirdetésünket, és megtette azt a weboldalunkon, amit szerettünk volna tőle. Hát onnan, hogy egy kis kódrészletet valamilyen formában beépítünk a weboldalunkba, ezt a webesünk tudja megcsinálni, vagy ha te csinálod magadnak a weboldalt, akkor nézz utána, hogy a saját weboldalod ezt hogyan kell kivitelezni, de el tudunk küldeni a webesnek egy kódrészletet, aki a megfelelő helyekre beépíti, és onnantól kezdve kommunikál a két felület egymással. Itt a Meta felületén nekünk az a dolgunk, hogy elküldjük innen a weboldalunkval dolgozó szakembernek azt a kódrészletet, más néven pixelt, más néven képpontot, amit ő be tud építeni a weboldalba azon a módon, amit ő megfelelőnek talál, és így aztán tudjon kommunikálni a két felület egymással. Ez lehet egy ilyen manuális kódelhelyezés, ez megvan, hogy a weboldalnak mely oldalaira és hová kell elhelyezni. Ezt kevésbé szokták javasolni, mert hogyha valamilyen változás van a weboldalon, akkor itt elcsúszhatnak dolgok a sok-sok behelyezett kis metapixellel. Általában Google Tag Managert használnak a webesek ehhez, ott egy helyre kell csak beilleszteni ezt a metakódot, vagy pedig van valamiféle úgynevezett partner, vagy bővítmény, vagy hasonló a weboldalhoz, ahová specifikusan be kell illeszteni ezt a kódot, és onnantól kezdve tök jól működik. Ezt nem én fogom megmondani neked, ezt a webeseddel beszéld meg, vagy hogyha te csinálod a saját weboldaladat, akkor nézd át, hogy hogyan tudod összekapcsolni a Meta felülettel. Mi az, amit lehet tenni? Ugye bejössz ide az eseménykezelőbe, mert eseményeknek nevezzük azt, ami történik a weboldalon, és a Metának tudnia kell, majd fogunk erről beszélni később, hogy mi az, amit el akarsz érni, mit csináljon az odaküldött látogató a weboldaladon. És ezek események. Amikor beírunk az eseménykezelőbe, az úgynevezett adatforrások részhez fogunk menni. Ha már van itt, szuper, ha még nincs, akkor adatok hozzá kapcsolásánál egy weboldalt fogunk tudni hozzá kapcsolni, de CRM rendszert is hozzá lehet csatolni, és még bármi mást. Úgy érdemes bármit elnevezni a Metán, hogy utána tudjad, hogy mi az. Tehát oké, hogy a vállalkozásod neve mondjuk itt például Jasper's Market a minta, de ugye az enyém például a Verzavica, de hogy tudjam, hogy ez most melyik része ennek a kis vállalkozásnak vagy projektnek, utána érdemes odaírni, hogy ez a hirdetési fiók, vagy ez a pixel, vagy képpont, vagy bármi más. Én úgy szoktam ilyenkor elnevezni, hogy mondjuk a fantázia név, vagy projektnév, és a képpont, és akkor tudom, hogy ez az. Oké, létrehozzuk. És amikor ide értünk a létrehozáshoz, akkor utána azt mondjuk neki, hogy meta képpont beállítása. Itt két opciónk van, vagy manuálisan, vagy partnerintegrációval, ahogy említettem. És van egy ilyen gombunk, amit rettentően szeretünk, hogy útmutatás elküldése e-mailben. Itt pedig megadod a webesednek, vagy saját magadnak az e-mail címét, és itt most nem látod az üzenetpiszkozatát, de egy nagyon komplex e-mailt küld arról, hogy pontosan mit kell csinálni, hogyan kell a képponttal összekötni a Meta felületet a saját weboldaladdal. Amikor ez készen van, akkor nagyon örülsz, és utána elkezded beállítani az egyéni konverziókat. Ez azt jelenti, hogy meg fogjuk mondani a rendszernek, hogy nálunk mit jelent egy konverzió. Ugye mi lehet konverzió? Lehet konverzió a vásárlás, ezt ismerik a legtöbben, de lehet konverzió az, hogy valaki feliratkozik a hírleveledre. Lehet konverzió az, hogy beteszi a kosárba például azt, amit választott nálad a weboldalon. Lehet az, hogy elért a fizetés oldalra. Lehet az, hogy mondjuk van nálad egy olyan oldal a weboldaladon, amit csak az érhet el, mondjuk, aki végigolvasott egy blogposztot, mert oda van valahova elrejtve benne egy gomb, hogy kattints ide egy további információért. És ha valaki elért erre a kvázi titkos oldalra, akkor tudod, hogy végigolvasta az előző blogot. Hát az szuper elkötelezett érdeklődő lehet például. Úgyhogy mindezt, neked bármi lehet ez, beállíthatod az egyéni konverzióknál. Hogyan? Elnevezed, megmondod, melyik képpontot használja a webhelyeden,
az összes forgalmat, ami arra a webhelyre megy, én ezt szoktam mindig kiválasztani, ez például ez is az opció, és az URL pedig tartalmazza azt, hogy vagy egyelő legyen azzal, hogy én a tartalmazást szoktam választani, és akkor ugye az én esetemben vicakötőjelbedo.com per valami, és a per valamit szoktam ide bevinni, tehát hogyha már arra az aloldalra odaér az illető, akkor szuper, megtörtént az a konverzió, amit én szerettem volna. Jó, és utána mondod neki, hogy létrehozás. És ezt valahogyan elneveztük. Tehát, hogy lehet elnevezni? Úgy nevezd el, légy szíves, hogy 4 év múlva is tudjad, hogy mire gondolt a költő. Tehát, nem csak az, hogy köszönő oldalra ért, minek a köszönő oldalára ért oda. 2025-ös nyári elvonulásnak a köszönő oldalára ért oda. Vagy a pénztárba ért, az például ott csak egy pénztárad van, tehát aznál nem kell ennyire specifikusnak lenni. Vagy nem csak titkos blogposzthoz ért, hanem titkos, hajfonásos 2025-ös blogposzthoz ért. Jó? Tehát pontosan tudjad 4 év múlva is, hogy ez itt mi volt. Nyilván a leírásba ugye plusz kontextust adhatsz. Ez azért nagyon fontos, mert amikor elindítod a hirdetéseket, akkor 2 dolgot választhatsz, vagy eleve erre optimalizálsz, tehát azt mondod a metának, hogy szeretném, hogy minél több olyan embert elérjél, aki meg fogja csinálni ezt a konverziót az én weboldalamon. Tehát minél több olyan ember, aki elér erre a titkos blogposztra, minél több olyan embert, aki megvásárolja ezt a dolgot, minél több olyan embert, aki feliratkozik a hírlevelemre, bármilyen, mint ugye beállította az egyéni konverzióknál, vagy azt csinálod, hogy csinálsz forgalomterelő kampányt, például van egy izgalmas cikk a weboldaladon, amit tudod, hogy nagyon jól oda tereli majd a neked megfelelő érdeklődőket, és azért szeretnéd tudni, hogy na jó, most ez egy forgalomterelő kampány volt, annyi volt a célom, hogy jöjjenek az érdeklődők, és elolvassák a blogposztomat, de mi van, hogyha abból mégiscsak lett vásárló mondjuk? Hát azért azt is szeretném látni. És majd meg fogom mutatni, hogy ezt hogyan lehet, ha be vannak állítva az egyéni konverziók, ezt is láthatod, hogy onnan például végül jött-e vásárló, pedig mondjuk nem is arra optimalizáltál.